elérkeztünk ehhez a ponthoz is, egyszerűen szavakba se tudom önteni, hogy mennyire hálás vagyok nektek, srácok. Ezek a számok még mindig hihetetlenek számomra. Sosem gondoltam volna, hogy ilyen hamar sikerül elérni ezt a célt. Még egyszer nagyon köszönöm a támogatásotokat, és mindent, amit értem tesztek. Tehát, mivel már átléptik a 10.000 feliratkozót, ezért úgy döntöttem, belevágok én is a 10.000 kalóriás napba, és miután az 5.000 feliratkozós speciált kihagytam, srácok, ezért ezt a 10.000 kalóriát meg fogom fejelni azzal, hogy a mai napon elégetek belőle 5.000 kalóriát. El is terveztem, hogy ma korán reggel felkelek, indítok egy jó kiadós reggelivel, majd pedig rögtön nyomás futni. Na de, kedves barátnőm, úgy döntött, hogy támogatni szeretne ebben az egészben. Így jutottunk el arra a pontra, hogy 8 óra 17 van, és még nem is reggeliztem, most másztunk ki az ágyból. Tehát, hogy lássátok, 24-e van, 8 óra 18 perc, és vágjunk is bele a reggelibe. Tehát ez a shake lesz a reggelim, vagyis hát ez a két shake, ami igazából egy shake lenne, hogyha lenne nagyobb shakerem, vagy üvegem, mindegy. Ebben a két shakeben van összesen 1758 kalória. Tehát én egyenként megmértem a hozzávalókat, és beütöttem a kis appomba. Van bennük egészen pontosan 60 g zabtehely, 450 g banán, 700 ml teljes 3,5%-os zsír, tej, 80 g mogyoróvaj, illetve 50 g méz. Tehát ez lesz az én mai reggelim, és amit meg jó bulinak tartok, pontosan le fogom mérni, mennyi időben is telik ezeknek a kajáknak az elfogyasztása, hogy lássátok, azzal ellentétben milyen gyorsan meg lehet enni ezeket, mennyit is kell küszködni, mennyit kell mozogni azért, hogy az ezeknek megfelelő kalóriákat le is mozog. Szépen lassan megisszuk. Stopp. 1 perc, 58 másodperc. Tehát, hogyha vannak köztetek hard gainerek, akik nehezen szednek fel súlyt, küszködnek a kalória bevitellel, igazán egyszerű forrás, nagyon könnyen le tudsz tolni 1000-1500 kalóriákat pluszba. 8:51 van, most várok egy kicsit, hogy ez leérjen, aztán átöltözök, és mehetünk is ki az első körre. Tehát eddig kb. Fél óra, átvedlettem futós cuccba, egy pulcsi van rajta, mert kicsit hidegebb van, talán szájmaszkot is viszek. Váltok is a másik kamerára, kint találkozunk. Szóval eddig kb. 1 kilométert sétáltam, lassan kiérek a településről. Hogyha láttátok már korábbi videóimat, akkor tudhatjátok, hogy én abszolút nem vagyok egy futós fajta. Nem az erősségem a futás. Nem az erősségem a futás. A futás nem az erősségem. Igen, tehát nem ígérem, hogy rekordidőket fogok futni, inkább kocogni fogok. Az a cél, hogy ne álljak meg, és egy ilyen szép, lassú, kényelmes tempóban végig kocogjam ezt az időt. Elteszem a kamerát, és el is kezdek futni. Eddig nagyon jól haladok, kb. Fél perc futok, most még nagyon jól bírom, majd egy óra múlva bejelentkezem. Szóval éppen most telt le az egy óra, 8,6 kilométert tettem meg, ami nem túl gyors, de legalább nagyon lassú. Közben, miután barátnőm megtudta, hogy tulajdonképpen mennyit is akarok futni, úgy döntött, hogy a támogatás inkább csak telefonos formában fog kimerülni, szóval itt üzeneteken keresztül nyújtja nekem a segítséget. Most elindulok visszafelé. Otthonról jelentkezem be újra. Na, sziasztok! Szóval végre hazajöttem, egészen pontosan 2 óra 10 percet voltam úton. Látsunk át a másik kamerára. Visszafelé egy kicsit lassult a tempom, sokkal többet sétáltam. De így is ez a program azt írja, 1624 kalóriát égettem el. De nem adom fel, így folytatom tovább. 3400 kalória áll előttünk, tehát több mint kétszer meg kell tennem ugyanezt. Most enni fogok egyet. Amit kajázni fogok, az egy nagyon egyszerű pizza lesz. Sajnos nincsen fagyasztóm, ezért saját magam fogom elkészíteni. Viszont elég nagy lesz maga a pizza,
és a feltétel sem fogok spórolni, tehát tele lesz kalóriával, amit rápakolok erre a pizzára, tehát csak maga a tészta 1100 kalóriát fog tartalmazni, és a paradicsomos szósz, ami rákerül, az elég kalória szegény, csupán 90 kalória lesz benne. Erre megy rá a szeletelve mozzarella, 125 g, ez 212 kalória, majd pedig 200 g sajt. Ebben 684 kalória van. Utána teszek rá egy kis szalámit, pontosan 150 g-ot, ebben 557 kalória van, és az egészre még egy kis gombát, összesen 16 kalória lesz benne. Ez a pizza lesz ma az ebédem. Olyan szinten megpakoltam, hogy az én pizzám összesen 2659 kalóriát nyom. Fogok hinni hozzá Schwipschwappot. Ez egyébként kóla és narancslének a keveréke. Én először, mikor hallottam róla, azt mondtam, atya világ, ki az, aki ilyet iszik? Hát én. Ebből az egész üveget meg fogom mai nap inni. Az egészen pontosan 585 kalória lesz pluszba. Tehát cukros üdítők helyett ajánlanám, vegyétek a zéro cukormentes változatot. Poharanként van benne talán 3-4 kalória, ezzel is rengeteg kalóriát megspóroltok. 1, 2, 3. Szóval 14:40 alatt sikerült befejezni a pizzát. Fura, de a karomban érzek izomlázat, nagyon durva, a bicepszemben. Lehet, hogy a sok futástól, hogy folyamat mozgatom, és így tartottam, ettől lett izomlázam. Ja, egyébként 1 óra 1 perc van, szintén 24-e, egész nap 24-e lesz. Erhet 40 perc. Most éppen 13:41 van. Ez a két kaja, illetve maga a Schwipschwapp körülbelül 4700 kalóriához juttatott minket. Tehát ennek kb. A fele megvan a kalóriák elégetésével. Kicsit le vagyok maradva, úgyhogy most szerintem föl is öltözök, aztán megyek ki. És kintről jelentkezem be újra. Tehát itt vagyok újra. Nemrég indultam el, egészen pontosan 4 perce. Az első csak volt olyan észveszejtő, de most szerintem még annál is egy lazább tempót fogok diktálni, ugyanis eléggé fáj a talpam. És ugye pontosan ezért, mivel ez egy ilyen lazább tempó lesz, ezért most sokkal tovább szeretnék sétálni. Tehát az a célom, hogy kb. 4 órát legyek úton. Szóval vágjunk is bele a sétába, és már belevágtam, nem sokára jelentkezem. Itt vagyok az 1 órás bejelentkezésnél. 6,4 km tettem meg. Nem túl gyors, de stabil tempóban. Nyilván egyszerűbb lenne elmenni a terembe és az ellipszis gépen nyomni pár órán keresztül, gyorsan letudva ezt az 5000 kalóriát. Jó, gyorsan, de ugye most nincsenek nyitva a termek, és én akkor is szerettem volna ezt a kihívást megcsinálni nektek. És úgy gondolom, hogyha elég kitartó vagy és határozott, hiszen a céljaidban, képes leszel rá, hogy elérd, akármilyen nehéz is legyen. Szóval most így 1 óra után röviden ennyi, nem sokára jelentkezem be újra. Kicsivel több mint 2 órája vagyok úton, eddig 12 kilométert tettem meg, és közel 1200 kalóriát égettem el, úgyhogy így tovább tele vagyok energiával, megyek, még szemem lát. Szóval itt vagyok a 3 órás bejelentkezésnél. Mindenem fáj, és éppen már hazafelé tartok. Az értem. Még egy pólókuka már. Abszolút meg vannak főve a lábaim. Mintha lenne egy vérhólyag is az egyiken. Tehát... Az elején kicsit gyorsabb voltam, aztán belassult a dolog. És a végére már elég lassan tudtam csak menni, már kicsit sántikáltam és minden bajom volt. És a szám, nem tudom, látszik-e, iszonyat ki van száradva a szám. Elfogyott a vizem kávé egy órája. Mindegy, tehát elégettünk közel 1900 kalóriát.
Vissza kéne mennem, mi hamarabb le akarom tudni ezt az 5000 kalóriát, és attól félek, hogy ha egyszer leülök, akkor többet nem fogok tudni felállni, vége, nem fogok tudni mozdulni, tehát próbálom minimálisra fogni ezt a pihenőt most, és kimenni újra. Szóval, amint tudom, mi lesz, újra jelentkezem. Pá! Oh, de jóik! Oh, teljesen kész vagyok. Szóval, most ezt a kis mogyoró mixet fogom benyomni. Így néz ki. 968 kalória. Ez a kis tálacska. Nézzetek! Ez itt! 1000 kalóriája. Cselló. Oh. Ezt mondjuk kívánom, az ilyeneknek mindig van hely. Szóval induljunk. 3, 2, 1. Befejeztem, 10 perc alatt nem éri meg a kalóriákat, akkor se, de mint a shake, ez is teljesen jó azoknak, akik bajlódnak azzal, hogy bevigyék a kalóriájukat. Na, szerintem lassan elindulok kifelé, 6 óra 10 van, szerintem még várok egy 20-25 percet, és kimegyek az utolsó körre, szeretném minél hamarabb letudni ezt a kalóriaelégetést. Nem sokára jövök. Jaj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 
13 perce vagyok úton. Próbálom tartani ezt a laza kocogós tempómat, amit reggel is hoztam. És így, ha minden jól megy, akkor kb. 2 órán belül meg is leszek. 1 óra múlva szokás szerint jelentkezem. Tehát közeledek az 1 órához. Szerintem eddig nagyon jól haladtam. 8,5 kilométer van meg, és 720 kalória. Ha minden jól megy, de szerintem kicsit lassulni fogok, akkor 1 órán belül meg lesz. Hál' Istennek az izomlázat már nem érzem annyira, és szerintem tök nagy erőt ad, hogy tudom, hogy ha ennek vége, akkor vége, nem kell ma már többet futni. Úgyhogy megyek is tovább az utamra, befejezem még ezt a maradék 1 órát. Szóval itt vagyok újra. 9 óra 2 van, még mindig 24-e. Igen, és végeztem, srácok, végeztem. Ezúttal 17,1 kilométert tettünk meg, 2 óra 2 perc alatt, és elégettünk összesen 1513 kalóriát. Tehát az összeelégetett kalóriaszám 5021, az azt jelenti, hogy elértük a napi célt. Hihetetlen örülök. Én a legrosszabbra számítottam, hogy nem fogok tudni futni, és sétálnom kell 14-15 órát, tehát erre voltam felkészülve. Ezért hihetetlenül örülök, hogy tulajdonképpen majdnem 7,5 óra alatt sikerült letudni. Készen állok a vacsorára, szóval ugorjunk is a konyhába. A ma esti vacsi valami kis igazán egyszerű lesz, mégpedig egy lazanya. Az egész kiló lazanya. Végre retusolhatok. Alig vártam már, hogy ledobhassam ezeket a ruhákat. Gondolhatjátok, mennyire beleizzadtam, és milyen szagom lehet. Tehát, amíg ez sül, addig én elmélek gyorsan letusolok, és akkor utána találkozunk. Rendben? Ja, persze. El is készültünk. Egyébként ezzel az étellel egészen pontosan 2840 kalóriánál leszünk. Hetet mondtam, vagy kettőt? Tehát majdnem 8000 kalóriánál leszünk, hogyha megiszom hozzá ezt a süslapot. Egyébként maga ez a lazanya, az egészben 1870 kalória van. Most barátnőm is mondta, hogy ehetnél fánkot, hát 4-5 darab fánk, és tulajdonképpen ott is vagy 2500 kalóriánál, de te, Johnny, nem. Johnny lazanyát akar. Egy kilót. Na, ennyi eszem van, de ez az én napom, azt teszek, amit szeretnék, szóval kicsit sem csüggedek. Benyomom ezt a lazanyát. Most.
vagyok egy Matt Stoney, de 15 perc alatt 1 kiló lazánya ennyi. A következő ételek azok inkább snackek lesznek, olyan kaják, amit tudom, hogyha van belőle otthon, akkor megeszem. Éppen ezért még közelébe sem megyek a boltba, nem is gondolok rá, amikor vásárolni megyek. Vannak olyan ételek, amikről tudod, hogy egyszerűen, ha elkezded enni, nem tudsz velük leállni, nem tudsz mértéket szabni magadnak, ne is vedd meg őket, egyszerűen kerüld el nagy ívben a boltban is, soha ne legyen otthon, vagy hogyha van is otthon valamilyen oknál fogva, ne legyen szem előtt, ne is lásd. Ez a kulcsa az egész dolognak. Még egy bő 2200 kalóriát le kell nyomnunk, mielőtt elmennék aludni. Jelen pillanatban 22.05 van, még mindig 24-e. Ez már mindenféleképpen a varkomban van. Megcsináltam, viszonyatosan örülök. Az első nasolni való, mi lenne más? A chips tökéletesen megy az esti filmhez, a délutáni lazításhoz, reggel ébredéshez, mindig. 1084 kalória. Tehát egy zacskó chips, 1084 kalória. Ezek 200 grammos chips, 200 grammos chips. Itt Németországban nem szórakoznak ilyen 75 grammos chipszekkel, hát mi az? Egy, két, há. Oh. 22, 20, 57 van. 23.36 van, 24-e, továbbra is. Égyni. Tehát úgy terveztem, hogy benyom ezt a 250 g-os bakerost, kívánom is, meg minden, de maga a chips, meg a többi kaja olyan szinten kiképezte már a szájpadlásomat, tehát úgy ki van dörzsölve, hogy fáj minden egyes falat, ezért váltok a B-tervre. B, mint bagel és balisztó. Tehát van itt nekem egy bagel, 40 g mogyoróvallal, illetve 6 darab balisztó. A balisztók 93 kalóriát nyomnak darabonként, a bagel 250 kalória, a mogyoróvaj pedig 326. 3, 2, 1. Srácok, végeztem. Gyertek egy kicsit közelebb. Láthatjátok, 23.49. Egy végig 24-e. Így né. És sikerült befejeznem a kihívást, és amit tulajdonképpen saját magamnak állítottam föl. Értetek? Tehát egészen pontosan 10.056 kalóriát ettem meg. És ha kíváncsiak vagytok a makrotápértékekre, ez 349 fehérje, 974 szénhidrát és 511 g zsír. És egyébként mindezt a 10.000 kalóriát csupán 35,5 percbe kellett bevinni. Míg pedig az, hogy ennek a felét elégessem, tehát csak 5000-et, az 7 óra 20 percbe telt. 7 óra 20 perc azért, hogy tulajdonképpen 17,5 percet ehhez. Tehát gondoljatok ebbe bele, hogy megéri-e, mikor elmentek egyet pizzázni, mikor vesztek egy chipset, vagy stb. Csak okosan egyetek. Nem kell semmit nélkülöznetek, tudhatjátok, hogy én sem teszem. Csak annyi, hogy ésszel tegyétek. Tudjatok mértékkel enni, hogyha olyat esztek, vagy pedig próbáljátok meg valamilyen egészséges alternatívával helyettesíteni ezeket. Szükségem volt nekem erre a cheat day-re? Nem. Jól esett? Nem. Örömmel tettem meg? Igen, mert értetek, csináltam. És még egyszer szeretném kihangsúlyozni, hogy iszonyat hálás vagyok nektek, hogy ennyien követtek és pozitív visszajelzést adtok és motiváltok engem. Nagyon köszönöm, így tovább. Nagyon remélem, hogy tetszett nektek a videó, és hogyha igen,
légy szíves, mutassátok ki úgy, hogy dobtok nekem egy lájkot. Köszönöm szépen. Én nagyon fáradt vagyok. Fejemben volt az, hogy el kell készítenem ezt a videót. Hát számítatok rá, 10 000, 5 000. Nem leptelek meg titeket semmivel. És valahogyan meg akarom hálálni még, hogyha ez csak egy ilyen videó is. Egyelőre. De erről most ennyit. Én most megyek aludni. Legyetek jók, legközelebb találkozunk. Sziasztok! Thank you.